Jó reggelt kívánok, október 21-én, szombat reggel, napfelkelt előtt vagyunk, és úgy gondoltam, hogy felolvasok nektek egy szöveget az anasztázia.hu oldal blog részéről, egy cikket, amit én nagyon-nagyon fontosnak tartok. Elizaveta Kreszcseva, a leggyakrabban felmerülő kérdés a családi birtokkal kapcsolatban. Ha az én véleményemre lennének kíváncsiak azzal kapcsolatban, hogy mi az a kérdés, amit leggyakrabban feltesznek a családi birtokok alapítóinak, minket is beleértve, gondolkodás nélkül azt mondanám. Miből éltek? Másképpen megfogalmazva a kérdést, hogyan kerestek pénzt? Van állásotok? Mennyibe kerül így élni, különösen, ha még építkeztek is? 100 emberből 99 ezzel a témával kapcsolatosan teszi fel a kérdéseket, különbözőképpen megfogalmazva. A beszélgetések akár órákon keresztül kizárólag az anyagiak körül pörögnek. Ez az őrületbe kerget engem. Nagyon ritkán egy-egy ember felteszi a megfelelő kérdéseket is. Hogy csináltátok? Hogyan hoztátok létre a családi birtokot? Mire van szükség ahhoz, hogy ezt létre tudjuk hozni? Hogyan kezdjünk hozzá? Sajnos a megfigyeléseim azt mutatják, hogy azoknak az embereknek, akik egyfolytában csak az anyagiakon rágódnak, gyakorlatilag esélye nincs létrehozni a saját családi birtokukat. Azért van ez így, mert ők olyan túlélési mintában élnek, amelyben a legfőbb feltétel a pénzkereset, mondja Elizaveta Kreszcseva. És itt nem arról az fajta pénzkeresetről beszélek, amikor valamilyen cél elérése érdekében keres valaki pénzt, hanem az öncélú pénzkeresetről, amikor maga a pénzbevétel a fontos. Sokan azt gondolják, hogy ha ez a folyamat megszakad, akkor borzalmas éhhalál vár rájuk. Nem lehet számukra bebizonyítani, hogy létezik olyan állapot, amikor nem maga a pénz a cél, és még csak nem is az eszköz, hanem inkább egy kísérő körülmény, amely megjelenik a cél felé tett lépéseket kísérve. Kell, hogy legyen egy célod, legalább egy icipici cél, mert a pénz és a lehetőségek csak egy meghatározott cél érdekében tudnak megjelenni, a legkülönfélébb, gyakran a legváratlanabb forrásokból, amelyek között a legritkábban szerepel a hivatalos irodai munka. De az emberek egyáltalán nem értik, hogy miről is van szó valójában. Az áldozati gondolkodásmód dominál, amelyre az elmúlt évszázadban alaposan belettünk idomítva. Ez a garancia arra, hogy az emberek ne legyenek képesek a saját életük teremtőivé válni. Az áldozatok pedig nagy gonddal adják át tudásukat gyermekeiknek. Pedig egyszerűen csak meg kellene változtatni a kérdésfeltevést. Emberek, nem mit, hanem hogyan. Hogyan tudok létrehozni egy családi birtokot? Hogyan bonthatom le ezt a célt lépésekre? Mi lehet most azonnal az első lépés? A győztesek nem problémákban gondolkodnak. A feladatokat látják. Ha valami nem működik, akkor leülnek. Buksiukat vakargatják, és elgondolkoznak azon, hogy hol hibáztak. Hogyan lehetne más módon megoldani a problémát? Aztán felállnak és újra kezdik. Újra meg újra. Konokul. Türelmesen lebontják a falakat. Előbb vagy utóbb feltárulnak az új lehetőségek. Az áldozat egyszer neki megy a falnak, aztán siránkozni kezd, hogy neki nem ez a célja, más küldetése van, éppen nagy fájdalmai vannak, vagy lelki krízisben van, vagy nincs elég pénze, vagy fél a nulláról kezdeni. A kifogások listája végtelen. Amikor a megfelelő kérdést tesszük fel, akkor megérkezik a megoldás. Az események megfelelő összerendeződése. A személyes értékek feltárulnak a játéktéren. Amikor megtörténnek ezek a felismerések, feltárul a következő lépés, új megoldások jelennek meg. Ez egy fantasztikus folyamat, amely belső felfedező utakra visz bennünket, és végül eljuthatunk a személyes szabadságig, mondja Elizaveta Kreszcseva.
És mi értelme van a személyes értékek feltárásának, ha az nem megfelelő egy másik ember számára? Ez még árthat is. Megfoszhat az erőttől, az ihlettől, a saját értékességet bevetett hitettől. Mindenkinek saját megoldásait kell megtalálnia a problémáira. Erről van szó. Ez az igazi győzelem. Mindezt figyelembe véve el kell gondolkodnod, mi számodra a fő kérdés. Mit, vagy hogyan? Elizaveta Krestjeva, Primorszki Kráj. Ez a cikk Vladimir Megre oldalán, hivatalos oldalán jelent meg 2020. szeptemberében, és arról fordította a honlap, a Magyar Anasztázia honlap működtetője. Én csak annyit szeretnék még hozzáfűzni, hogy ugyanezt látom itthon is, mint ami Oroszországban van, hogy mindenki akörül forog, hogy mi mennyibe kerül, számol, latolgat, hogy hogy jövök ki, hogy nem jövök ki, ahelyett, hogy meghozná a döntést, hogy én szeretnék egy családi birtokot, mit tehetek azért, hogy ez meglegyen. És ez tényleg napokra lebontva érdemes a célt meghatározni, hogy mi az, amit már ma, most megtehetek azért, hogy legyen egy ilyen birtokom. Nem kell hivatkozások, hogy jaj, most egyedül vagyok, jaj, én nem bírom, én már nem akarok építkezni. Mi az, amit már ma, most megtehetek azért, hogy legyen egy családi birtokom. Én ezt teszem. A tanyasi élet. Sokan ugye kiköltöznek tanyára különböző okokból. Többen azért, mert állatot akarnak tartani, mások a szabadság miatt, a szomszéd nélküliség miatt, különböző okok vannak. A magyar tanyarendszer az még nem ez. Már egy lépés a családi birtok felé, de itt a gondolkodást kell nagyon átállítani. Ugyanis amennyiben a gondolkodás még a termesztésen, termelésen, haszonszerzésen van, addig nem tud ebbe a dimenzióba átlépni. Nyilván vannak szükségleteink, de ki kell találni, hogy azokat hogyan lehet rendszertől függetlenül másképp megoldani. Oroszország és Magyarország között az a nagy különbség, hogy Oroszországban könnyebben elérhető a föld. Pontosan nem tudom, hogy hogyan jutnak hozzá, de azt látom, hogy vannak olyan birtoktelepülések, ahol 60-80-100 család is tud egy területen lenni, és meg tudnak egyezni. Magyarországon az a gyakorlat, hogy akár a kisebb területeket is nézek, nagyon nehéz földhöz jutni, egy bizonyos kör kezében van az egész föld, a földterületek, azok nem nagyon engedik ki a kezük közül, ilyen jó szándékú emberek, mint mi vagyunk, nagyon ritkán jutnak hozzá, hozzájuthatnak, de kitartó munkával. Tehát itt még változnia kell a gondolati körnek, illetve valaminek ott fent. Ez meg fog történni egyébként, csak győzzük kivárni. A másik fontos dolog az az, hogy ne a pénz nélküliség. Tehát ne az, hogy nincs pénzem, az vigyen ki a tanyára. Tehát itt azt látni kell, hogy egy sokkal magasabb szintű gondolkodás van érvényben, ami nem a pénztől való függést vagy függetlenséget helyezi a cél keresztbe, hanem az, hogy én meg szeretném valósítani a természettel való teljes kapcsolódást, ezáltal a teremtést. Azt a teremtést, ami nekem adva van azáltal, hogy megszülettem, hogy van agyam, hogy tudok gondolkozni, hogy meg tudom találni az új lehetőségeket. Most nyílik a tér arra, hogy olyan megoldásokat találjunk, amit vagy már megtaláltak mások is, csak el van nyomva, vagy pedig
még senki nem talált meg, tehát például levegőből nyerjünk áramot, vagy a nap sugárzását úgy használjuk fel, ahogy eddig még senki más. Tehát a családi birtokosok számára, aki elhatározza azt, hogy szeretne családi birtokot, és tudja ezt tisztán kezelni, azok előtt óriási felfedezési lehetőségek állnak, amelyekkel fognak tudni majd élni, amennyiben szabadok a gondolatai. Erről Anasztázia a 7-es kötetben, de több kötetben is beszél, és a most induló tanfolyamon is ezt egy kicsit jobban kibontjuk, hogy hogyan lehet felszabadítani a gondolatainkat arra, hogy ne a pénzkereset körül forogjon, hanem a teremtés körül, és mi az, amit meg kell kapirgálnunk. Tehát mi az az a rész, az a terület, amit meg kell kapirgálnunk ahhoz, hogy ez tudjon működni, hogy beinduljon a teremtés. Már most is sokan egyébként, akik családi birtokon élnek, felfigyelnek arra, hogy másképp vannak a dolgok. Másképp, tehát vannak együttállások, vannak összecsengések, vannak szinkronicitások, csúnya idegen szóval, amelyeket sokkal teljesebben ki lehet használni, illetve elő lehet idézni. Tehát, hogyha az embernek van egy birtoka, van egy területe, ami ad egyfajta biztonságot a számára, akkor el tud kezdeni gondolkodni, ha van tere, akkor el tud gondolkozni azon, hogy milyen más megoldások vannak, ideje is lesz. Tehát az állandóan futó, a pénze és az ideje után futó emberek még nem ott vannak, ahol lehetnének, hogyha elengedik az időt is, meg a pénzkeresési lehetőséget is. Itt csak egyéni megoldások vannak, tehát van, aki úgy oldja meg, hogy passzív jövedelmet teremt valahol, amiből jön a pénz, de a lényeg az, hogy ne kelljen gondolkozni a pénzkeresetem. Mert csak ez adhat szabadságot, semmi más. Én ennyit szerettem volna, lassan már pirkad. A mai nap szőlőszüret lesz a bonyban, és egy kis közösségi találkozó. Mi nem szedünk ki ilyesmire bevételt, vagy belépődíjat, mert amikor találkozásról van szó, akkor az egymással való lét a fontos. A cicuka itt van, már megint játszik. De, na, cica. De a lényeg az az, hogy együtt vagyunk, és ismerkedünk, és valami új mindig kialakul, amikor egyébként így összejövünk. Valami új ötletünk van, vagy új lehetőségek tárulnak, úgyhogy mindenképpen javaslom mindenkinek, aki már úgy nagyjából tudja a közösségében, hogy kik vannak körülötte, hogy időnként találkozzanak, mi havonta, két havonta találkozunk. Következő találkozunk a tűzmadárnál lesz, faültetés. Hát, hogyha az időjárás így halad, akkor lehet, hogy még mindig nem tudjuk elültetni a fákat, mert ha túl meleg van, akkor ugye meg még vegetáció van, tehát még nagyon nem lehet kivenni ugye az átültetendő fát sem. Ja, most megszűnt a világításom, mindjárt visszahozom. Szóval, hogy hát november 25-öt tűztük ide, hogyha ilyen időjárás marad, akkor lehet, hogy december közepén fogunk fát ültetni, mert ugye meg kell várni, amíg a vegetációs időszaknak vége van, akkor jobb az ültetés a fának. Nekem van egy kis szibériai cédrusom, azt mindenképpen elvisszük, de majd erről is beszélek a tanfolyamon, hogy nekünk magyaroknak nem szibériai cédrus kell ültetnünk. Tehát ez csak egy ilyen sik, hogy mi azt ültetünk. Nekünk tájfajta fákat kell ültetnünk, olyanokat, amik itt, ebben a tájban nőnek, és ahhoz meg lehet, hogy nem is fát kell ültetni, hanem meg kell várni, amíg a föld ad egy olyan fát. Például nálam itt az évek alatt elfogyasztott őszi barackmagok, ebben az évben 3
magoncot is találtam a kertben, mert hogy nem vágtam, nem fűnyíroztam azt a részt, és ki tudott kelni, illetve gledícia nőtt két helyen is. Tehát maguktól kinőnek a fák, illetve a megy és a szilva esetében meg a gyökérről fakadnak föl az új kisfák, úgyhogy igazából nem is, tehát még faiskolára se lenne szükség, hanem csak egyszerűen hagyni a területet, hogy adja azt, amit ad, és mi pedig kiválasztjuk a legszebbeket, és azokat megtartjuk. Na, de nem rabolom tovább az időtöket, meg nekem is készülődnöm kell, hogy elinduljak Abonyba, szóval szeretném, hogyha ezen elgondolkodnátok, és keressük együttesen a legjobb megoldást, ez a családi birtokos közösséghez is, az 1 hektárok egymás mellett, ezen a tanfolyamon, amit most elindítok, november 3-án fogom az első videót azok számára közé tenni, akik együtt szeretnének haladni velem ezen az úton, és egyébként meg majd most Abonyról is fogunk készíteni szerintem videókat, és majd azt is felteszem. És akkor minden szépet és jót a meleg rajongóknak, mint amilyen én vagyok, mert én nagyon örülök ennek az időjárásnak, hogy még hajnalban is 20 fok volt, és ki tudtam ülni egy vékonyabb pulcsiba. Na, minden jót nektek, szép napot és jó hosszú hétvégét. Sziasztok!